Picit itt megállok. Árpi, tudnál picit segíteni nekem? Ugye te átélted ezeket a dolgokat, és te hogy oldottad meg ezt az elvágást? Mert tudom, hogy nálad ez elég jó sikerült, és nagyon sokat tanultál is benne. Úgyhogy adom nagy szeretettel a hangot neked, Árpi. Szia, köszi, lehet hallani? Tökéletes, uram. Na, hát azt kell mondjam, hogy nem büszkélkedhetek azzal, hogy nagyon jól oldottam meg, mert nagyon nehezen és nagyon későre tudtam elengedni, sajnos. Tehát én olyan típus vagyok, hogy azért szeretek kitartani a végsőkig abban, aminek neki kezdek, vagy amit csinálok, és hát ugye az előző cég, több mint 10 évig csináltuk, első cég, nagy szerelem minden, és 100 éves tervvel rendelkezett a cég, és hát mi ezt el is hittük, és azt hittük, hogy valóban ez lesz, ez oldja meg a nyugdíjas éveinket, jó passzív jövedelem, és ami tényleg ebbe az irányba is ment, és hát közben kezdett hanyatlani a dolog az utolsó. Hát már 3-4 évben voltak ugye erre a jelek, csak hát itt a céggel kapcsolatban is egy kicsit olyan az ember, mint a magánélet. Ugye amíg szerelmes, addig egy kicsit vak is. Tehát nem látja tisztán a dolgokat. És én se láttam meg ezeket a jeleket, hogy nem jó irányba halad ez a cég. Már nem azt hirdeti, vagy nem azt teszi, amit hirdet. És nem tudtam elengedni. És sőt, még egy csomó pénzt beleöltünk, hogy na, meg lehet fordítani, és biztos a mi hibánk, és hát nem létezik, hogy több mint 4500 fő csapatból nem lehet ismét ugye egy nagy forgalmat generálni, üzlethelyiséget vettünk, tehát elmondtam egy videóban, tehát sok 10 millió forintot beleöltünk, el is buktuk az egészet. És még annak ellenére nem sem tudtam elengedni. A párom, ő azért hamar észrevett, ő kiszállt belőle 2-3 évvel előtte, mielőtt ugye végleg behúzták a redőt, de én ott voltam az utolsó pillanatig. És végül a cég döntött, hogy na jó, ennyi volt, most már menni kell, mert most már vége, bezártuk a kapukat, úgyhogy mehet ki, merre lát. És hát ez egy ilyen kényszer elengedés volt. Úgyhogy ez egy nagyon nagy tanulság számomra, drága tanulság is volt. Úgyhogy most bevallom őszintén, azért sokkal jobban figyelek. Én most ugye szeretem nagyon a Kairoszt, szeretem az ASZIA-t is, meg ugye 3 stratégia rendszerben dolgozunk, de most már jobban figyelek, nyitott szemmel járok, hogy mik az előrejelzések, vagy mit látok. Istennek azt látom mind a két cégnél, a Kairosznál is, meg az ASZIA-nál is, hogy nagyon jó irányba haladnak, úgyhogy itt még nem kell aggódni, vagy el kell őket engedni. Amúgy tudnék mesélni privát életben is most, hogyha még lesz idő, de most már nem húzom tovább. Itt a lakás költözéssel is, hogy itt is egy nagyon jó tapasztalat volt az elengedéssel kapcsolatban, de ha gondolod, visszatérhetünk erre is. Magánéletben is fontosak az elengedések. Jó, akkor el is mondom. Tehát, mint tudjátok, most ugye 2 hónappal ezelőtt költöztünk ide ebbe az új lakásba, és tényleg köszönhetően a Kairosznak, hogy most egyáltalán meg tudjuk finanszírozni, mert ugye valami lett, de eladó is. És az előző lakásunk, ahol laktunk több mint 2 évet, annyira beleszerettünk abba a lakásba, hogy azt mondtuk, hogy na hát ez a tuti, ez pont jó lesz nekünk, elég nagy is, kise volt mindez, de megelégedtünk azzal, ami van, és na hát ezt mindent megteszünk, hogy ezt meg tudjuk venni, és ragaszkodtunk hozzá, és már szerződést írtunk meg minden. És olyan görcsbe voltunk emiatt, hogy már volt egy határidő, hogy a 2015 év végéig, tehát a tavaly év végéig, akkor le kell lesz rendezni. Tehát vagy megvesszük, vagy menni kell. És milyen érdekes a gondviselés, ugye novemberben jött a Kairosz, és akkor még nem tudtuk, hogy ez lesz a megoldás, mert novemberben jelentette be a tulaj, na oké, még van 2 hónapotok, most már tényleg az év végéig most döntsétek el, hogy akkor hogyan már, nekem el kell adni a lakást, nektek menni kell, ha éppen nem tudjátok megvenni. Utolsó pillanatig reménykedtünk egy megoldásban,
és nem jött az a megoldás, vártunk még ugye külföldről is pénzeket, de azok se érkeztek. Lényeg a lényeg, nem tudtuk megvenni. Tulaj annyira rendes és jó indulatú volt, hogy még hagyott nekünk egy-két hónapot, még akkor se. És végül azt mondtuk, hogy na, basszus, ez úgy látszik mégis, amilyen itt valami, szembe megyünk nagyon a széllel, szembe megyünk a gondviselés akaratával, és akkor azt mondtuk a párommal, na jól van, engedjük, lehet, ami lesz. Most már tényleg keressünk mást, és egy hétre rá megvolt ez, amiben most vagyunk. Egy teljesen hihetetlen módon nem volt meghirdetve, egyik ügyfelem épp megemlítette, hogy ő ahol lakik, van egy jó kis lakás, hát jó kis 170 négyzetméter, ugye tető, kert, meg minden, és ami éppen üres november óta, tehát novembertől már ránk várt ez a lakás. Úgyhogy, és abban a pillanatban, ahogy elengedtük az előzőt, el tudták adni, addig még el se tudták adni ők sem, még őket is megköttük. Úgyhogy, hogy működik ez az univerzum, vagy a jó Isten, hogy intézi itt a dolgokat. Tehát elengedtük, és tényleg minden megoldódott, és mondhatni is innen kerültünk, hát itt most már megyünk tovább, úgyhogy hála a Kairosznak, az online marketingnek, mert tényleg az online marketingben itt akkora lehetőségek vannak, hogy az még csak a jéghegy csúcsát látjuk, higgyétek el. Úgyhogy köszönöm. Én köszönöm, Árpi. Mindig figyeljetek ilyenkor, mert a tapasztalatok sokkal többet érnek, mint az elmélet.